Szeretettel köszöntök mindenkit ma este. Nagyon örülök neki, hogy ilyen szép számmal összegyűltünk ma. Remélem, hogy sikerül sok érdekes információt átadnom mindenkinek. Ha nem bánjátok, én az előadás ideje alatt tegeződést választanék, természetesen utána, hogyha valakinek igénye van rá, akkor magázódhatunk. Én Marton Beáta vagyok, és 3,5 éve foglalkozom korcsollapokkal Magyarországon. Én is, mint a legtöbben, azért kezdtem el kutakodni, és azért kezdtem el mindenféle megoldás után kutatni minden területen, mert elégedetlen voltam azzal, amit értem. Valószínűleg, hogy van köztetek pár ember, aki szintén van, vagy fiziológiailag, tehát vagy betegségből kifolyólag, vagy akár családi kapcsolati rendszerből, vagy olyan élethelyzetben van, amit szívesen változtatna, de nem biztos, hogy megtalálja a módját. Meg kell, hogy mondjam, hogy a kolcoblapok használata egy viszonylag kényelmes és nagyon gyors eredmények lecsegtet bennünket, ami nagyon fontos, és ezt most az elején szeretném leszögezni, hogy ehhez viszont használni kell. Ezt azt kell mondanom, mert nagyon sokan voltak, nem nagyon sokan, de az elején többen voltak olyanok, akik felhívtak 1-2 hónap után, hogy oké, hordom magamnál, de nem történik semmi. Megkérdeztem tőle, és hol hordod magadnál? Hát a táskámban. A táska már tökéletesen jól érezte magát, teljesen lánctalan volt, gyönyörű sima volt rajta a bőr, de egyéb más dolog nem igazán történt. De miért is? Hát ugye ez az elején is fontos, hogy a lapoknak ugyan van egyfajta úgynevezett sugárzásuk, van egy hatókörzetük, és hatnak is a környezetükre, abban az esetben, ha mondjuk így kirakom az asztalra. De ha valamihez hozzáér szorosan, akkor arra fog hatni, amihez hozzáér. Ha körbe rakom viszont egy ilyen szabad területen, akkor mindenre hat, ami körülötte van. De egy picit nézzük meg azt, hogy igazából hogyan is hatnak ezek a lapok. Általában nem szoktam ezeken az előadásokon erről így beszélni, ezért most az én szokás szerint ellentétesen egy jegyzetet is készítettem, hogy ne felejtsek el semmit elmondani. És igazából nem akarok itt nagyon nagy monológot tartani ezekről a dolgokról, hanem majd szeretnék a konkrét lapokra, meg kezelési módokra és egyebekre rátérni. És szeretném, hogyha majd kicsit interaktív lenne ez a dolog, és kérdéseket is tennétek, fogalmaznátok meg. Ez azért nagyon fontos számomra, mert arról szeretnék beszélni, amit titeket érdekel. Nem biztos, hogy az, ami engem érdekel. Jó? Meg ami nekem már természetes, az nem biztos, hogy a jelenlévőknek is az, hiszen sokan még most ismerkedtek ezekkel a dolgokkal, legalábbis magával a kolcollappal. Térjünk egy picit vissza arra, hogy én miért is kezdtem el használni ezeket a lapokat. Nekem körülbelül, biztos halljátok, amikor beszélek, néha, főleg amikor úgymond picit izgulok, akkor nehezebben veszem sűrűbben veszem a levegőt. Ez azért van, mert nekem 10 éve, 11 éve most már egy tüdődaganatom alakult ki az akkori élethelyzetemnek. Megfelelő reakciója volt ez a betegség, és műtétet is végeztek rajtam, ezért gyakorlatilag a baloldali tüdőm működik, tehát annak van kapacitása. Jobb oldal nincs is. Igazából azt szerettem volna, hogyha ez a dolog egy kicsit megváltozik, és a tüdőkapacitásom növekedik. Na most, ez volt az elsődleges. Nagyon be is váltott egyébként a hozzáfűzött reményeket, mert maratonra ugye nem fogok nevezni, még most sem, de nincs is igazából szándékomban, viszont a mindennapi életvitelt nagyon nagyban megkönnyítette. Tehát nagyon hamar, 2-3 héten belül már érzékelhető volt a hatása. Ezen kívül voltak úgynevezett mellékhatásai ezeknek a lapoknak, ugyanis a mindenféle életterületemre kihatással volt a használat. Úgy, mint párkapcsolati, egzisztenciális, anyagi, sőt, még a memóriára és a tanulásra is.
Erre nem kell mind-mind különböző fajta lapokat használni, és azt is tudom javasolni mindenkinek, hogy első körben az alaplapokkal kezdenek dolgozni, vagyis az 1-es, 2-es és a 3-as, vagy a 4-es lapot érdemes használni. Ugyanis tudnotok kell azt, hogy az alaplapok használatával körülbelül a problémáknak a 70%-a meg tud szűnni, vagy helyre tud állni. Ha mégsem, akkor érdemes valamiféle speciális lapot vásárolni és elkezdeni használni. Igazából egy olyan 2-3 héttől 3 hónapig érdemes tesztelni az 1-es, 2-es, 3-as lapot, attól függően, hogy valaki mennyire használt előtte hasonló vagy egyéb más információs rendszereket, vagy energiakezeléseket. Egy kis vizet? Biztos? De azt tudni kell, hogy minél inkább ki van billenve egy fizikai állapot a harmonikustól, annál gyorsabban és annál határozottabban fog reagálni a lapok használatára. Miért van ez így? Alapvetően, hogyha elkezdjük a legelején a megértését a működésnek, abban aztán megegyezhetünk, hogy az egész világunk, maga az univerzum, benne az ember, ugye minden rezgés. Igaz? Tehát ezt azért így tudjuk. Ennek a rezgésnek, tehát ami itt körülvesz bennünket, gyakorlatilag 95%-a az energia és információ, és 5%-a anyag. Ez az anyag, ez úgy kell ezt elképzelni, mint hogyha vízbe szivacsot raknánk. A víz az a közeg, ami maga az energia és az információ, és a szivacs pedig maga az anyag. Ugye azt mindannyian láttunk már szivacsot vízben, tudjuk azt, hogy nem csak körbeveszi, hanem át is itatja. Attól függően, hogy az anyag milyen mértékben tartalmaz energia és információ csomagokat, olyan formát vesz fel, és olyan formában fog megjelenni a külvilágban. Ez így szerintem elfogadható és érthető. Ennek a rezgésnek ugye mindig van töltése, ez lehet pozitív vagy negatív, és ezt nem a mi tudatunk szerint egyiket pozitívnak és negatívnak gondolom, és van frekvenciája. Frekvenciától függ az, hogy az emberi tudat, tehát ugye az emberi tudatnak is van frekvenciája, illetve az energiainformációnak is van frekvenciája, ami körbevesz bennünket. Ez a frekvenciánk az összetalálkozása, tehát minél hasonlóbb ez a két frekvencia, annál könnyebben tudja az emberi tudat ezt érzékelni, annál könnyebben tudja magának átfordítani és értelmezni. Minél távolabb esik a mi rezgésünktől ez a frekvencia, annál kevésbé érzékeljük, vagy nem tudjuk értelmezni. Lehet erre egy példát mondani, például egy hagyományos rádió, az nem fogja tudni venni a katonai lokátoroknak a mikrohullámú rezgéseit, mert nem fog tudni vele mit kezdeni, nem tudja átalakítani, nem tudja értelmezni. Viszont egy erre megfelelő műszer, az már igen. Ezért nagyon fontos az, hogy maga a lélektudat, az emberi tudat is folyamatosan ugye fejlődjön. Hogy minél magasabb frekvenciájú energiainformációs csomagokat is képes legyen érzékelni, és képes legyen átfordítani magának. Na most magának ugye azt beszéltük az elején, hogy az anyagnak a megjelenése az attól függ, hogy milyen arányban tartalmazza ezeket az energiainformációs csomagokat. Ha ezek nincsenek bennünk egyensúlyban, akkor meg fog bomlani ugye a saját rendszerünk, és minél inkább eltolódunk a középpontból, annál erősebb fizikai tünetet fogunk produkálni. Mi kell ahhoz, hogyha negatívba, tehát alacsonyra fordul a rezgésszintünk, tehát lecsökken, mi kell ahhoz, hogy visszanyerjük a középpontot? Mire van szükségünk? Egy beáramló
magasabb frekvenciájú, nagyobb csomagra, igaz? És akkor fog ez kiegyenlítődni. Na most ez a kis lapocska, nem csak ez, hanem mindegyik, ezek rögzített, stabil, magas frekvenciájú energiainformációs csomagokat tartalmaznak. Tehát gyakorlatilag bármikor, amikor a rezgésünk lecsökken, és kapcsolatba kerülünk egy ilyen eszközzel, akkor ez egy olyan magas rezgésű töltést biztosít és ad, hogy elindul a kiegyenlítődés. Ahhoz viszont, hogy ezen a lapon lévő információ bejusson a mi élő szervezetünkbe, szükség van egy közvetítő közegre. Mi ez? Víz. A víz. A Borisztól ma már 3-szor hallottuk, hogy az életünk, hogy mondta, hogy az életünk minősége egyenesen arányos az elfogyasztott víz mennyiségével. Tehát minél több folyadékot és vizet fogyasztunk, annál jobban és könnyebben működik ugye a fizikai testünk. És annál élénkebb a tudatunk, az elménk, és annál jobban működünk, annál nagyobb eséllyel őrizzük meg ezt az egyensúlyi állapotot. De nem mindegy, milyen vizet fogyasztunk. Sokan biztos is, közületek is fogyasztanak tisztított vizeket, aki szerencsés, talán forrásvízhez is hozzájut, de annyira tiszta vizet, vagy annyira úgymond jó szerkezetű vizet nem tudunk fogyasztani, hogy a szervezetünk ne használna fel energiát arra, hogy ezt a vizet a saját sejtközi folyadék állományának a szerkezetével azonossá tegye. Tehát át kell alakítani a szervezetnek a vizet, ahhoz, hogy hasznosítani tudja. Energiára van szükség, és ezért van az, hogy nem tudunk olyan korlátlan mennyiségű folyadékot fogyasztani. Mert ugye folyamatosan dolgozik a szervezet. Van rossz szokás is, nagyon sokan isznak hűtött vizet, főleg nyáron. Ugye minél hidegebb a víz, annál több energiára van szükség ahhoz, hogy még átalakítsa a szervezetünk. Ezeken a kis lapokon azonban vannak ilyen úgynevezett ritmodinamikai műszerek. Itt ezt a kis 4 lyukat látjátok. Ez még ugye 4 elementes, ugye így nevezik magát ezt a gyártási technológiát, tehát 4 elemmel működik, ami azt jelenti, hogy 4 darab ritmodinamikai műszer van benne. Ezek stabilizálják az energiát, és az információt nem föl van vízre a lapra. Ennek segítségével lép érintkezésbe magával a vízzel, a mágneses közeg megteremtésével, és gyakorlatilag egy ilyen áramlást hoz létre. Ha ráhelyezzük a lapra a folyadékot, úgyhogy az nincs lefedve, akkor gyakorlatilag mennyiségtől függően 30 másodperc és 3 perc idő alatt átmegy abba a folyadékba maga az információ. Minél tisztább a víz, annál gyorsabban fogja átvenni ezt az információt, és annál tovább képes megőrizni. Nagyon fontos az, hogy egy kezelt víz az gyakorlatilag 2 hétig tudja tartani az információt, hogyha nincsen hőingadozásnak kitéve. Azáltal, hogy megkezeljük a vizet, a víz szerkezete fel fogja venni azt a bizonyos sejtközi folyadéknak a szerkezetét. Ugye ez az elfogyasztott víz nem készíteti a szervezetet, ennek a hasznosítására nincsen szüksége a szervezetnek plusz energia felhasználásra. Az első dolog, amit fogtok érzékelni, hogyha kezelt vizet fogyasztotok, hogy gyakorlatilag egy idő után szinte korlátlan mennyiségű vizet meg tudtok inni. Tehát anélkül, hogy konkrét szomjúságérzet alakulna ki, egyszerűen kívánod. Egyébként az a problémás ebben, hogy az első időszakban én ezt nem is figyeltem, nem tudatosítottam magamban, és csak hittam egyre többet, és már nagyon kényelmetlen volt, mert tényleg egy törpe vízi erőmű, hogy fönt betöltöd, lent kijön, tehát folyamatosan mosta át egyébként a szervezetet. Most azt tudnotok kell, minél több ilyen kezelt vizet fogyasztotok, annál nagyobb hatékonysággal fogjátok érzékelni a lapokon lévő információkat.
Ezért mondtam azt, hogy használni kell, tehát ez az alap. Mert hogyha nem iszunk megfelelő mennyiségű vizet, de előbb nézzük is, hogy mi az a megfelelő mennyiségű víz. Tudja már valaki? 30 milliliter per kilogrammot mondanak az oroszok. Tehát ez azt jelenti, hogy egy 60 kilós embernek 1,8 liter kezelt, tiszta, szobahőmérsékletű víz elfogyasztása szükséges ahhoz, hogy elkezdjen dolgozni az információ a szervezetében. Most azt mondjuk, hogy ez nem sok. Alapvetően nem sok. De ha megiszunk egy kávét, megiszunk egy teát, vagy mondjuk megiszunk egy pohár bort, vagy egy sört, vagy bármi, ilyesmit, akkor az mind-mind vagy energiafelhasználásra fogja a szervezetet serkenteni, vagy pedig vizet von el. Még akkor is, ha megkezeljük lapokkal, mondjuk így most sugom, hogy ezeket a dolgokat érdemes a 2-es lappal kezelni egyébként. Akkor is szükséges ezt a folyadékmennyiséget pluszba bevinni az alapmennyiségen kívül. Tehát ha mondjuk 60 kg valaki 1,8 liter kezelt vizet megivott mellé mondjuk 2 deci teát, ami mondjuk koffein tartalmú fekete tea, akkor plusz 4 deci kezelt vizet kell meginni, vagyis az elfogyasztott koffein vagy alkohol tartalmú italnak a 2-szeresét. Tehát berúgni nem érdemes. De ha tényleg meg is iszod mindig a 2-szeresét vízbe, nem is fogsz, ez biztos. Tehát ez nagyon fontos. Egyébként, ha már az alkoholnál tartunk, a 3-as és a 4-es lapnál nagyon kell figyelni arra, hogy ha alkoholt fogyaszt valaki akkor, amikor használja a 3-as és 4-es lapot, akkor az 2-3 napig utána nem fog hatni a szervezetre. Tehát nem tudja érzékelni ezt a fajta információt. A többinél igen, tehát az nem probléma, de a 3-as és a 4-es az így van. Jó? Tehát ez az alap, hogy folyadékot kell fogyasztani. Emellett érdemes minden nem teljesen szilárd halmazállapotú ételt is megkezelni gyakorlatilag lapokkal. Tehát mondom a leveseket, a főzelékeket, a zselés anyagokat, még a pudingot is, vagy minden ilyesmi. Hát alapvetően eredetileg a zöldségeket és a gyümölcsöket ugye nem kell, de hát amilyenek manapság a zöldségek és a gyümölcsök, én azt mondom kell. Viszont ahhoz, hogy ők képesek legyenek átvenni ezt az információt, meg kell őket bontani. Tehát egy egész almát hiába rakunk rá, nem fog történni semmi, mert ez egy teljesen zárt szerkezetű valami, így nem fog történni az égvilágon semmi. Ha viszont meghámozom az almát, vagy nem kell meghámozni, de legalább felszeletelem, akkor már nyugodtan rá lehet rakni. Ha még azt le is reszelem, akkor még inkább, tehát minél kisebb elemeire bontom, annál könnyebben veszi át az információt, jó? Tehát ezt érdemes. Ha ezt megcsináljuk, akkor már nagyon gyorsan fogjuk tapasztalni a lapoknak a rávitt információnak a jótékony hatását. Ha emellett még magunknál is hordjuk a lapot, azt amit éppen használunk, akkor egy plusz adunk ennek a működésnek, tehát még előbb és még hatékonyabban fogjuk tapasztalni a változásokat. Vannak olyan lapok, amik kifejezetten csak úgy működik, hogyha hordjuk is magunkon. Ez megint csak a 3-as meg a 4-es, hol kell hordani, a köldök alatt 1,5-2 centivel, vagyis itt benne a gatyában. Ne ijedjetek meg, akárki rendelt eddig 3-as vagy 4-es lapot, 1 hónapon belül fölhívott, mit csináljon, belesett a WC-be. Ez mindenkinek teljesen tipikus, mert annyira megszokjuk azt, hogy ott van, és egyébként tök jól tapad, főleg, hogyha bőrhöz van közel, és annyira megszokott, hogy ott van, hogy automatikus nem veszed már ki, és férfiak kár is rögtön, és valahogy beleesik a WC-be, tehát egyszer mindenki megfürdeti, nem kell megijedni tőle, bár ugye mondják, hogy közvetlenül ne érjen víz, de vannak erre vonatkozó orosz oldalak is, hogy tesztelték ezeket a lapokat, tehát kimosták, megúsztatták tengerbe, sőt volt olyan fotót láttam, hogy így leégett egy tűzbe, a fele leégett a lapnak, biorezonanciás műszereket bemérték, és mindig működött. Tehát
kicsit ilyen elpusztíthatatlan. Hát ő jó rossz módon van megcsinálva, úgyhogy attól nem kell félni, tehát ha lejti valaki, ha beleesik valamiben, igazán nagy baj nem történik, jó? De ha nem muszáj, akkor azért ne rakjuk bele, csak azért vízre, hogy megnézzük. Tehát nem fog történni vele semmi probléma. Tehát a 3-as, 4-es muszáj magunkon hordani, és ha már egy a különleges felhasználásoknál tartunk, például az 5-öst is kell magunkon hordani. Az 5-ös az az egyik legerősebb lapunk, az egy erős szerdetoxikáló lap. Nagyon erős méregtelenítő hatással. És mint ilyet, főként a májra hat egyébként. Az összefüggések között az, hogy ugye a máj az vért tisztít. Ha a májat tisztán tartjuk, azáltal a vért is áttisztítjuk, és a vér, mivel behálózza ugye az egész szervezetünket, ezért gyakorlatilag olyan, mint hogy egy ilyen transzfúziót kapnánk a szó nemes értelmére. Tehát egy vérfrissítés történik gyakorlatilag. Ami alapjaiban mondjuk egy egészséges embernél nem feltétlenül szükséges. Tehát bár az orosz azt mondja, hogy alap és mindenki használja, tapasztalatunk szerint nem elengedhetetlen. Nyilván jót tesz, hogyha mondjuk 1 vagy 2 hétig az ember használja, de tovább nem különösebben indokolt. Abban az esetben viszont, hogyha bármilyen májbetegség van, vagy bármilyen főszervünk megbetegedett, akkor érdemes elvégezni egy hosszabb kúrát az 5-ös lappal. És méghozzá úgy, hogy az elfogyasztott vízmennyiségen kívül folyamatosan jobb oldalon kell hordani. Bárhol. Zsebben, nadrágban, csak ne táskában. Hát még ha bőrrel nem is, de a testtel igen, tehát mondjuk a ruhán simán átmegy, meg hogyha mondjuk ott Hága mondjuk felmutatsz egy műanyagban lévő, tehát ez az Origin csomagolásban is, ha benhagyja valaki, mert mondjuk zuhany mögé vagy csap mögé rakja, tökéletesen működik a műanyag tokon keresztül is. Tehát nem kell feltétlenül, hogy annyira bőrhöz érjen, de azért ne legyen közt egy táska. Jó, hát csak én. Tehát az 5-ös lap mondjuk ilyen még, amilyen speciális felhasználású, illetve mindenféle függőség esetén, drog, alkohol, dohányzás esetén érdemes az 5-ös lapot intenzíven használni. Regenerál. Eltünteti az alkoholnak a káros következményeit, viszont azt tudni kell, hogy ha valaki ezt elkezdi használni, valószínűleg 1-2 hét után rá se bír nézni az alkoholra, vagy pedig rosszul lesz tőle, tehát leszokáshoz is egyébként nagyon hatékony. Erre vonatkozóan több lapunk is van egyébként, ami a függőségeknek az oldását segíti elő, nem véletlenül. Speciális felhasználású lap még a 17-es, ami a tudatalatti hitrendszereket tisztítja ki. Ismeri valaki a Theta Healinget, mint módszer? Tehát gyakorlatilag a 17-es hasonlóan működik, mint a Theta Healing. A nem tudatosító, de minket irányító hitrendszereinket oldja, illetve minden olyan blokkot, amiről azt gondoltuk, hogy mi aztán megoldottuk, jaj, de rendben vagyunk vele, és nem. Tehát amik ilyen szép kis helyes csomagban vannak így eldugva bennünk itt-ott, azokat ezen szépen felhozza. Ez nem mindig kellemes. Nem arra nézve nem kellemes általában, aki használja, hanem a környezetére. Ugyanis elkezdi elengedni a megfelelési kényszert. Ez a legelső tünete a 17-esnek. Nem fogunk csak azért tenni valamit, mert mások elvárják tőlünk. Bárki is az, aki elvárja. Tehát okozhat némi vitát a családban alkalmanként, ugyanis az a 17-esnek a legfőbb célja, hogy újra önmagunk legyünk. Tehát önazonosságot fog hozni. Én amikor használtam a 17-est aktívan, olyan érzésem volt, mint hogyha minden nap követ pakoltam volna le magamról. Minden nap egy kicsit könnyebb. Pedig vita volt, egyre több, ott az első hétben legalább,
de mégis olyan érzés volt, hogy úgy megkönnyebbül. Nagyon érdekes volt, hogyha egy kis példát megengedtek, talán így jobban szemlélteti az eredményt, hogy mire számíthatunk. Ugyanis visszajöttek olyan szokásaim, amiről azt gondoltam, hogy én ezt elég leraktam, hogy nekem ezen már semmi dolgom nincsen. Nagyon egyszerű példát mondom, időben sokat dolgoztam azon, hogy ne nézzek és ne hallgassak híreket és híradót. Mert hogy ugye az nagyon sok káros információ, és stb. Tehát tudatosan kerültem, és elkapcsoltam, és idegesített, és zavart, hogyha valaki elkezdte nézni, és tehát, hogy küzdöttem ezzel. Elkezdtem a 17-est használni, és elkezdtem híradót nézni. Ugyanis attól, hogy én eldöntöttem, hogy én nem akarok híradót nézni, de ugye volt egy jele, hiszen zavart, ha valaki nézte mellettem, és ugye amikor valami zavar, az mit jelent? Hogy azzal nem vagyok rendben. Csak erre nem figyeltem föl. És képzeljétek el, hogy egy vagy két napon keresztül az összes híradót megnéztem, és így direktbe rám. Tehát az a hatása, hogy feljön az, ami nincsen elrendezve, de csak lenyomtuk, aktivizálódik, viszont utána visszaintegrálódik a saját jelenlegi személyiségünkbe, és odáig jutottam el, hogy én most már direktben nem nézek, mert nem érdekel, de abszolút nem zavar, ha valaki nézi vagy hallgatja. Tehát nem figyelek oda, nem foglalkozom vele, észre se vesztem, inkább azt mondanám. Tehát így dolgozik a 17-es. És itt persze megkönnyebbülök, mert nem zavar. És nagyon-nagyon sok ilyen apró dolog van, amitől aztán helyreáll az önbecsülés, ugye nem aktívak már azok a tudatalatti hitrendszerek, magyarul könnyebb az élet. Jó? De mondtam a speciális felhasználású lap, ugyanis, és az aranylapokat egyébként többet is, de főleg a 17-es, a tenyércsakrán keresztül kell használni. Tehát naponta 2-3-szor 10 percre a két tenyér közé kell venni. Lehet közben meditálni, bármit lehet közben csinálni, lehet zenét hallgatni. Híreket nézni. Híradót nézni. Mindjárt közben át is megy. Teljesen egyébként mit csinálunk, tehát beszélgethetünk is így közben, vagy a WC-n ülve is kézbe foghatjuk egyébként, ott legalább nyugton vagyunk. Tehát, hogy mindegy, hogy mit csinálunk közben, mert ez elkezd működni. És magától kezdem működni, tehát nem kell. Nyilván, ha egy nyugalmi állapotban vagyunk, ha rámeditálunk, nekünk is kellemesebb, de nem szükséges. A napi 2-3-szor 10 perc, ez az alap, de minél többször csinálja valaki. Én egyébként mind a mellett folyamatosan akkor magamnál hordtam, és folyadékot is struktúráltam vele, amikor ilyen aktívan dolgoztam vele. Nagyon-nagyon jó a 17-es szorongásoknál, depressziónál, kényszerbetegségeknél, frusztrációknál, akkor akár klausztrofóbiánál, pánikbetegségnél. Jó példája volt meg ennek, hogy Anikó, aki a korábbi előadások nagyon sok útra elkísért engem, nagyon-nagyon sokáig nem mert beszállni a liftbe. Akárhova mentünk, bárhol szálltunk meg, mindenhol mindig lépcsőzött, és az Isten nem tudtam rávenni a liftre. Megjött Axelrod, kérdezte tőle, hogy mi van, miért megy föl mindenhol gyalog. És akkor mondtuk neki, hogy mi van, hogy nem mer beszállni, de klausztrofóbiás. Kezébe adta a 17-es lapot, gyakorlatilag nem engedte neki lerakni 4 napig, amíg így jöttünk mentünk az országban. Ha egy kicsit lerakta, akkor mindjárt hello, Anikó, és már dugdozta oda, az autóba végigfogni kellett neki, az összes vizet ezzel kellett megstruktúrálni, nála kellett legyen folyamatosan. Az lett az eredménye, hogy második napon az Anikó beszállt a liftbe, úgy, hogy az Axelrodot így ölelte és eleget. A harmadik napon engem lelt, és a negyedik napon egyedül liftezett. Azt mondta, hogy ez nem vele történik, ezt nem hiszi el. Tehát, hogy ez teljesen kizárt. De ezzel hát tudni kell, hogy ez tényleg éjjel-nappal folyamatosan ott volt nála.
És remélem azóta is liftezik. Mert ezt nem kérdeztem meg tőle egyébként azóta. Tehát nagyon-nagyon jól lehet oldani például a 17-essel ilyeneken. Az aranylapokat amúgy is érdemes azért így használni pluszba, főleg a 21-es, 23-as, ezek nagyon erős védelmi rendszerrel ellátott lapok. Tudati, pszichés védelmeket látnak el, és ilyen a Fortuna is. Igazából a Fortunán van az egyik legerősebb pszichikai védelem felírva. Szerintetek miért? A Fortuna lap ugye alapvetően pénzzel, üzleti dolgokkal, pénzügyekkel kapcsolatos lap, kimondottan akik effektív pénzekkel foglalkoznak. És ezen van a legerősebb védelmi rendszer. Véletlen lehet? Minden olyan irítséget, minden olyan hitrendszert, ami pénzzel kapcsolatos, stb. Azt nagyon jól old. Minden ilyen pszichés ráhatás, ami a pénzzel kapcsolatos és kívülről érkezik, az ellen véd. Tehát ha valakinek van fortunája, akkor érdemes védelmi szempontból is reggelente egy 10 percet megdörzsölgetni. Ilyenkor el lehet mondani neki, hogy mit szeretnénk aznap megcsinálni, vagy elérni pénzügyekkel kapcsolatban, és utána akkor ezen nem kell megfoglalkozni. Ez csak egy ilyen kis kitérő. Jó? Alapvetően, mint mondtam, az 1-es, 2-es és 3-as lappal érdemes kezdeni, vagy a 4-essel, ugye, hogyha férfiak esetéről van szó. Az 5-ös lap az egy erős detox lap, a 6-os, 7-es és 8-as lap, az pedig szépséggel kapcsolatos elsősorban. Minden lapnak van egy fő csapásvonala, egy fő energiainformációs csomagja, amire jó, de azért tudni kell, hogy mindegyik, az összes lapon rajta van egy csomó kiegészítő információ, ugyanis úgy vannak megalkotva ezek a lapok, hogy a rajtuk lévő energiainformációs csomagok nem gyengítik, hanem erősítik egymást. Az alapelve pedig Kolcovnak, aki 91-ben kezdett el egyébként kísérletezni energiainformációval, nagyon egyszerű volt, ne árts. Az összes lap és a cég összes terméke úgy van megalkotva, hogy nem tudsz vele ártani. Egyébként ez logikus is, hiszen az elején beszéltünk arról, hogy mi történik, kibillensz. Ugye leesik a rezgésszinted, leesik a frekvenciád, leesik minden, beérkezik egy nagy adag, de meddig? Csak amíg vissza nem áll. Tehát nincs túltöltés, nincsen, csak az egyensúlyi helyzet eléréséig működik, aztán nem. De ugye mi időről időre létre fogunk hozni magunknak olyan helyzeteket, élethelyzeteket, szituációkat, kapcsolatokat, érni fognak bennünket olyan külső körülmények, amitől bizony ki fogunk billenni, amitől leesik az energiaszintünk, amitől csökken a rezgésszintünk. Ez teljesen természetes. Sőt, lélektudat szinten igazából elkerülhetetlen, mert az evolúció, tehát a magunk fejlődése az így adott. Mert mindig, amikor egy kicsit leesik, mindig beáramlik egy magasabb töltés, és mindig egy kicsit feljebb állunk meg, mint ahogyan elindultunk. Ezt azért ti is tapasztaltátok, ugye? Hogy amikor nagyon rossz dolgok történnek, akkor, és utána na, végre helyreáll a béke, mindig egy kicsit bölcsebbeknek érezzük magunkat. Mindig egy kicsit, jó esetben nem lépünk kétszer ugyanabba a folyóba, de valamikor 3-4-szer is. De elméletileg minden ilyen kiegyensúlyozás után egy picit magasabb szinten állunk. Tehát valamiért igazából szükségünk is van ezekre a helyzetekre és szituációkra. Tehát itt amellett, hogy a 6-os, 7-es és 8-as lap az a szépséggel foglalkozik, azért van köztük különbség. Mert a 6-os lap az elsősorban igazából a bőrrel foglalkozik. Itt már megjelennek egyébként őssejtszintű regenerációk is. A 7-es lap az egy összetettebb lap. Nagyon szeretem a 7-es, nagyon sok mindenre jó, ugyanis nem csak a bőrre és a fiatalodásra, a ráncokra van nagyon jó hatással, hanem a fogak, a csontok, a orcok, ennek mindnek a regenerációjára tökéletesen megfelel. Tehát igazából azt mondják, hogy megfelelő intenzitású használatnál még akár fogregeneráció is létrejöhet. Ez természetesen függ attól, hogy
mit enged meg a saját tudatunk, ugye a saját szervezetünknek. Tehát gyakorlatilag mi milyen szinten vagyunk. De nagyon érdekes, hogy mondjuk most itt ennyien itt ülünk. Viszonylag sokan nyitottak vagytok erre a fantasztikus dologra, ami azért valljuk be, nem egy mindennapos dolog, tehát soha nem fogjuk tudni a sarki közérte megvásárolni. És én körülöttem is nagyon sok ember van, és ismerek nagyon sok embert, és beszéltem is nekik ezekről a dolgokról. Látják az én életemben a változást és a tapasztalatot, de egyszerűen olyan, mintha ez számukra nem létezne. Tehát egyszerűen nem is vesznek róla tudomást, hogy van. Ez számomra olyan érdekes volt, hogy az egyik ember abban a pillanatban meglátja, megérzi ennek a lehetőségét, és lehet, hogy csak addig jut, hogy eljön egy ilyen előadásra, de hát na, ez is egy nagyon nagy nyitottságot feltételez. A másik ember meg akár évekig el is ér melletted úgy, hogy mondjuk egyáltalán nem foglalkozik ezekkel a dolgokkal. Ugye tehát mindannyian különböző érdeklődési körrel vagyunk ellátók, különböző szinten vagyunk, hogy úgy mondjam, és ez nem alátfölé rendeltséget jelent, hanem azoknak a szinteknek a különböző pontján. És innentől kezdve viszont, amikor elkezdjük a lapokat használni, akkor különböző eredményeket is fogunk elérni. Még akkor is, ha kottára ugyanúgy használjuk mondjuk a lapokat, te is, meg én is, mégis más eredményeket fogunk tapasztalni. Ezt csak azért mondom el, mert nagyon sokszor kérdezték tőlem az elején, hogy miért nincs egy olyan könyv, ami leírja azt, hogy ezt, meg ezt, meg ezt így használd, akkor ez és ez és ez az eredmény lesz. Azért, mert nem tudom, hogy milyen eredmény lesz. Mert az, hogy milyen eredmény lesz, az nagyban függ a te jelenlegi energiainformációs kis csomagottól, amiről keményen elosztál egész életedben. Az ott van, az a tiéd, és ahhoz fogunk hozzáadni egy nagyon magas frekvenciájú, stabil, tiszta energiainformációs csomagon. A kettő kombinációjában minden esetben egyedi kombinációt fog létrejönni. Nagyon sokszor van az, hogy egy bizonyos adott problémára kezd el valaki kolcorlapot használni, és már egy csomó minden megváltozik benne és a környezetben, de az, amire elkezdte használni, az nem. Ugyanis a lapokon ugye a ne árts szlogen mellett az életnek, a védelme a legfontosabb információ. Tehát, hogyha van a szervezetben akármilyen olyan rejtett fizikai folyamat, tehát zajlik bármi olyan, amiről nem tudunk, de az életünk szempontjából, vagy a középpontunk szempontjából fontosabb, mint amire mi elkezdtük használni, akkor az fog először változni és regenerálódni, és nem is biztos, hogy észreveszünk. Ugyanígy van egyébként még az élet körülményeinkben is, mert lehet, hogy mi csak egy adott dologra fókuszálunk, hogy mondjuk, mit tudom én, miért nincsen férjem, vagy a férjem miért ilyen, meg miért olyan. De igazából az én életem szempontjából vannak fontosabb dolgok is, akkor lehet, hogy arra kezdem el használni napot, hogy az ővele való kapcsolatom rendeződjön, de azt fogom észrevenni, hogy egyébként mindenki mással, vagy a főnökömmel, vagy az anyámmal való kapcsolatom sokkal előbb fog rendeződni, mert az én életem szempontjából az a fontosabb. Csak én ezt a tudati szintemet nem így gondolom. Tehát ezért is van az, hogy előbb-utóbb mindenki eléri azt, amit szeretne, csak van akinek ahhoz egy hét is elég, van akinek pedig egy évre lesz szüksége. Én azt szoktam mondani, hogy minél kevesebb az elvárásunk, amikor elkezdünk használni lapokat, annál előbb fognak megtörténni azok, amiket szeretnénk. Ezek után, tehát a 7-esről beszéltem, akkor ugye a porcok, csontok regenerálására is lehet használni. A 8-as lap is fiatalító, úgymond. Ő viszont az alváson keresztül fog fiatalítani minket. Ugye éjjel-alvás közben termelődnek a mitokondriumok, amik a fiatalság és a regenerációnak az alapépítőkövei, és minél inkább haladunk előre az időben, annál kevesebbet termelünk belőle, és azért valószínűleg ti is észrevettétek egyébként, hogy minél idősebbek leszünk, annál több problémánk van az alvással. Nehezebben megy a hosszú, mély, pihentető alvás. A 8-as lap az tökéletes erre,
ugyanis serkenti a mitokondriumok termelődését, és segíti a mély alvást. Ezt úgy kell használni, hogy este 6 óra után már csak a 8-as lappal struktúrált folyadékot érdemes fogyasztani, illetve ha valaki este fürdik, vagy zuhanyzik, akkor a fürdő vagy a zuhany vizet is érdemes ezzel kezelni. Nagyon egyszerűen, ugyanis a mozgó víz az azonnal átveszi az információt. Innentől kezdve, hogyha a csap mögé beállítjuk, vagy hogyha valakinek fali zuhany van, akkor mögé rakja. Én egyébként egy ilyen nők használják, amikor hosszú olyan volt, én is használtam ezt a csipcsatot. Azzal egyszerűen rá lehet a csapra fogasni a napot. És az átfolyó víz az azonnal közvetíti az információt, és azért a bőrünkön keresztül, ami a bőr az azért egy elég nagy felület, azon keresztül rengeteg információt tudunk felvenni. Én így használom a Beauty Factor nevű lapot egyébként. Az fixen oda van rögzítve a csaphoz, és azt nem vettem le 2 éve. Így az egész család így fiatalodik. Egyébként érdekes, mert az a lap az egy belső ősegyszintű fiatalodás és regenerálódást indít el, tehát ez később látszik kívülről, viszont sokkal tartósabb, és tényleg körülbelül egy év telt el, míg észre lehetett venni a bőrtónus, az izomtónuson egyaránt, hogy elkezdett működni. Tehát a 8-as az mindenki, akinek alvás problémája van, vagy akinek egyébként nincsen túl sok ideje a fiatalodással foglalkozni, éjszaka megoldja, de ez így teljesen kényelmes és jó. Innentől kezdve viszont már lila lapokról beszélünk. 9 és 16 között lila lapokat találunk, lila lapok pedig kozmoenergiával dolgoznak. A kozmoenergetikának hívjuk azt, amikor egy magas tudatszinten lévő mester által megnyitott, csatornán lehozott kozmikus információt. Nálunk. Ebből vannak olyanok, amik nagyon ismertek, és viszonylag fixek, például az aranypiramis csatorna, ami egy nagyon erős gyógyító csatorna egyébként. És vannak olyanok is, amik kevésbé ismertek, mert egy-egy adott mesterhez köthetőek. Ahhoz, hogy ezt a kozmoenergetikának a jótékony hatásait élvezzük, ahhoz ugye elég fel kellett keresnünk ezeket a mestereket, akik képesek ezeket az információkat közvetíteni, és az ő általuk nyitott csatornát kellett használni. Igen, ám, de a mesternek is vannak jobb, meg rosszabb napjai, ugye? Van, amikor jobban mester, meg van, amikor kevésbé az, és jobban előjön ugye az emberi oldala esetleg. Ha nem mindig teljesen stabil és kiegyensúlyozott, akkor ez a csatorna sem mindig teljesen stabil és kiegyensúlyozott. Arról nem is beszélve, hogy azért elkerülhetetlen az, hogy a saját tudatán keresztül áramoljon ugye ez az információ, tehát valamilyen szinten befolyásolja. Na most a lapokon ilyen megnyitott csatornáknak a stabil, magas rezgésű információja található. Ezek már pszichoszomatikailag is keményen oldanak, tehát nem csak a fizikális betegséget, hanem a lelki háttereket is. Nem véletlen, hogy 9-essel mindjárt kezdhetünk szívérrendszeri problémáknál. Ugye az egyik legfontosabb. És a szív-érrendszeri problémáknak a lelki oka a szeretet energia áramlása. Tehát ha nem megfelelően tudjuk a szeretet energiát áramoltatni, akár adni, akár kapni, befogadni, akkor bizony előbb-utóbb szívérrendszeri problémával is szembe találhatjuk magunkat. Tehát úgy hat gyakorlatilag a szívérrendszeri vérnyomás és egyéb problémákra, hogy oldja ezeket a szeretetenergiával kapcsolatos dolgokat is. A 10-es izület. Miért lehet az még, hogy ezt ilyen kozmoenergetikai csatornán vitték föl a lapokra szerintetek? Mi az a népbetegség mostanság egyébként az embereknél? Mármint mentálisan. A ragaszkodás. A meregség. Én tudom jobban. Meg az enyém. Ugye, amikor ez van, tehát kevésbé tudunk nyitottak lenni, alkalmazkodni,
kevésbé vagyunk flexibilisek, úgymond, akkor ízületi problémákkal fogunk találkozni előbb-utóbb. Akkor is, hogyha az életre általánosságban véve így reagálunk, meg akkor is, hogyha egy adott életterületre reagálunk csak így, vagy egy adott személlyel kapcsolatban reagálunk így. Tehát itt is nagyon fontos, hogy a 10-es az nem csak az ízületeinket fogja rendbe rakni, és mindenféle ízületi probléma, gyulladás és egyéb esetén nagyon jó, hanem ennek a pszichoszomatikai okát is nagyon szépen. Amit még a lilák közül szeretnék kiemelni, az mondjuk a 13-as, ami a memóriával, tanulással kapcsolatos információkat tartalmazza. Sokkal könnyebben tanulunk, akár nyelvet, sokkal inkább fel tudjuk idézni a tanultakat. Gyerekeknél vagy vizsgai időszakban nagyon jó, ugyanis leveszi a stresszt. Tehát igaz, hogy kisebb lesz a megfelelési kényszer, viszont nincs is az a stressz, ami egy vizsgadóknál mondjuk fennáll. És sokkal kevesebb időre van szüksége ahhoz, hogy ugyanazt az anyagot elsajátítsa, hiszen leveszi róla az érzelmi súlyt. Ami még nagyon jó, az a 15-ös. És 15-ös lapról még annyit kellene tudni, hogy az erősíti az összes többi hatását. Tehát bármivel együtt használod a 15-ös, az erősíti annak a hatását, amivel együtt használod. Majd mutatok háromszög technikát. Háromszög technikánál mindig ajánlott a 15-ösnek hátul lenni, mert felerősíti a másik háromnak a hatását is. És nagyon erős daganatellenes faktor is van. 16-os főként tértisztításra alkalmazzuk. És akkor itt mondanám el azt, hogy ugye a térben különböző asztrális, mentális dolgok tisztítására alkalmazzuk a 16-os, viszont az összes lapon van 3 alapinformáció. A geopatikus sugárzás elleni védelem, az elektroszmog elleni védelem, és a pszichés behatások elleni védelem alapszinten, de az összes lapon megtalálható. Illetve az összes lap alkalmas vészhelyzetek elhárítására úgymond. Tehát ha baleset van, nagy sokkhatás van, vagy bármi szerencsétlenség történik, ebben az egy esetben lehet mellkasra helyezni a lapot, bármelyik lapot. Ilyen esetben akármelyik lapot ide helyezel a szív környékére, saját tapasztalatom, körülbelül 1,5-2 percet követően egy ilyen angyali nyugalom száll meg, és mint a kívülről látnád az egész sztorit, ami ott történik. Tehát visszaállítja abba a pillanatban az egyensúlyt. 17-től 24-esig aranylapokról beszélünk. Ugye a 17-esről beszéltem kicsit részletesen, ez egy kedvencem. De azt írnám fel egyébként mindenkinek így recepten, az 1-es, 2-es, meg 17-es. És az összes aranylap tudatunkra hat, és a tudat alattira. Mindegyik aranylapon található mentális, asztrális védelem, különböző mértékben. Majdnem mindegyik jó függőségek kezelésére. És nagyon-nagyon jó például a 22-es, a megfelelési kényszernek. Meg annak, hogyha biztos többen dolgoztok itt tanácsadóként, vagy kezelőként, vagy ilyesmi, nagyon sokaknak viszont problémájuk az, hogy átveszik a pácienseknek, a klienseknek a problémáit, vagy sokkal nagyobb hatással van rájuk, mint amennyire szeretnék. És a 22-es pedig gyönyörűen megoldja ezt a problémát. Nem véletlenül az a neve, hogy saját út. Tehát, hogy magad dolgával foglalkozzál, ne az övével, csak annyit segíts, amennyi valóban tudsz adni. Innentől kezdve pedig nem beszélünk számozott lapokról, innentől kezdve neve van a lapoknak, és általában olyan neve van, hogy meg is tudjuk határozni vele, hogy milyen életterületre lehet használni. Vannak különböző gyógyítólapok, van kimondottan úgynevezett tisztánlátáslap, ennek is nagyon hangzatosan elfelejt magyarul egyébként,
mert ugye magyarul használjuk főként ezt a fajta kifejezést, hogy nem csak, hogy fizikailag tisztán látok, hanem így is tisztán látom. És ez a szép zöld lap is bizony olyan, ami mind a kettőt elősegíti, tehát a fizikailag tisztánlátást is, illetve az érzékelést is. Aztán van olyan siker, beszéltünk a fortunáról, beszéltünk, vagy nem beszéltünk, de van az úgynevezett szeretetlap. Ezeknek azért csak a nevét elmondom, azért nagyjából mindannyian értitek, jó. És még két lapot szeretnék megemlíteni. Az egyik az egészséges generáció nevű lap, ugyanis a transzgenerációs szinten lefelé és fölfelé old minden generációs problémát és blokkot. Ezt a lapot ajánljuk minden állapotos nőnek, megkönnyíti egyébként a szülést, csökkenti a császármetszésnek az esélyét, illetve megteremti az anya és a baba közti teljes harmóniát és állapotot, és ezáltal viszont nem zárja ki tehát nem csak az anya és a baba között, hanem az apa és a baba között is. Tehát nem zárja ki, vagy különíti el, hanem összehozza ezeket a dolgokat. És ami nagyon fontos, hogy ugye ilyen esetben az anyuka, vagyis a nő használja, ő neki a saját felmenőivel való kapcsolat, tehát transzgenerációs blokkokat is oldja, vagyis sokkal kevesebbet fog már átadni a születendő gyermeknek. Volt erre példa, egy néni kért egy ilyen transzgenerációs lapot, és egy ilyen egészséges generáció lapot, mert a fiával évek óta nem beszéltek. Alkalmanként meglátogatta ugyan a fia, volt egy ilyen felületes társalgás, de nem ölelt, abszolút nem volt szeretet. És megvette a lapot, és elkezdte használni, nem vitt másikat, csak ezt. És csak használta, és fölhívott 2 hónap múlva vasárnap. Nem szoktam egyébként vasárnap a telefont fölvenni, úgy, amit számot nem ismerek, de valamiért most úgy éreztem, hogy fel kell, és sírt a néni. Mondom, mi történt? Hát de nem tudott beszélni, nem tudott megszólalni. Nagy nehezen kinyögte utána, hogy most ment el a fia a vasárnapi ebéd után, és átölelte őt, és azt mondta, hogy édesanyám, szeretlek. És hát nem tudott szegény megnyugodni, és nem történt semmi. Nem tudja, tehát nem volt konkrét oka annak, hogy ez az esemény bekövetkezzen, de azóta is egyszer-kétszer még beszéltünk, és teljesen normalizálódott a kapcsolatuk. Azt hozzá kell tennem, és nagyon fontos, hogy nem csak az élőkkel való konfliktust és blokkokat oldja, hanem abban az esetben is, hogyha a másik már nem él. És ez legyen szó akár szülőről, vagy nagyszülőről, vagy akár gyermekről. És akkor még egy lapot szeretnék megemlíteni. 2, de ez pár. Női és férfi erőhely. Segíti az úgynevezett nőiség és a férfiasság, nincs arra más szó, nincs olyan férfiság, de legszívesebben azt mondanám, tehát visszatalálni abba a fajta életérzésbe, és ezt jól képviselni, mint amellett pedig, amikor valaki mondjuk egy nyilvánosság elé kiáll, akkor a beérkező mindenféle mentális hatástól is tökéletesen megvédi az illetőt, vagyis kiharmonizálja ezeket a gondolati mintákat, amit önkéntelenül ugye küld akár a közönség az előadó felé, mindazonáltal, hogy különböző gondolatok születnek benne az elhangzott információ nyomán. Én ezt még fontosnak tartom, nagyon jó, és nagyon jók róla a visszajelzések is. Hát így, egy ilyen kis burokba ennyit szerettem volna most így elmondani. És arra szeretném benneteket kérni, hogy ha van kérdésetek, akkor ezt tegyétek fel, és ennek nyomán nyilván biztos egy csomó más dolog is elő fog jönni. Akár betegséggel kapcsolatban, akár élethelyzettel, akár magával a lapokkal, vagy működéssel kapcsolatban. Van-e kérdés? Autizmusra tudnál ajánlani valamit? Igen. El is kezdték használni többen, az 1-es, 2-es és az egészséges generációval együttes használata szükséges.
Az egészséges generációlapot egyébként használják gyerekek is. Tehát adhatjuk a gyereknek is az ezzel kezelt vizet, de elegendő az is, ha az anya használja. Az orosz protokoll szerint az autizmusnál mindig elkerülhetetlen az anya kezelése. És hogyha nem kezd el reagálni egy-két héten belül, mert ilyenkor viszonylag gyors reakciók szoktak történni, akkor szükséges a 23-as lappal egy úgynevezett teljes energetikai tisztítás az anyánál. Tehát egy ilyen átok és egy ilyen, nem csak átoknak lehet ezt nevezni, hanem vannak itt olyan pszichoenergetikai hatások. Tehát annak a teljes tisztítása szükséges, ez körülbelül általában egyébként egy másfél órát vesz igénybe. Az Axelrod meg szokta csinálni egyébként az előadásokon, ha szükséges. Tehát amennyiben a legközelebbi előadásra mondjuk eljön az, aki érintett, akkor ott vagyok. Jó, van, egy filmon fogalmazom. Azért rájön valami is, igen. Tehát ha eljössz, vagy el is jöhettek, hogyha ő is esetleg élet, igen. Ha eljössz, akkor meg is csinálja neked szívesen ezt a tisztítást. Annyit kell vállalni akkor, hogy olyankor kiülsz, és ennek van egy folyamata, nem kell mondani semmit, nem kell megosztanod semmit. Van egy folyamata ennek a dolognak, nagyon hatékony. Úgyhogy merem ajánlani. És a 23-as az meg van csinálva, akkor önmagában utána a 23-as lapra nem lesz szükséged. Utána lehet használni a másikakon. Én azt szeretném megkérdezni, még hogyha hőkezelés van, mondjuk, hogyha egy ásványvízhez hozzáteszem a napot, és mondjuk teát készítem utána belőle, akkor elmúlik a hatás? Vagy? Csökken a hatása minden hőingadozásra. Tehát azt szoktuk javasolni, hogy minden folyadékot, meg minden ételt, amit megkezelsz, azon a hőmérsékleten kezelj meg, ahogyan fogyasztod. Tehát inkább csináld meg a teát, és mielőtt elkezded inni, akkor kezeld. Nem baj, ha meleg vagy forró, rárakhatod nyugodtan alapra úgyis, semmi baja nem lesz. És akkor én ilyenkor azt szoktam javasolni, hogy legalább egy 3 percig legyen rajta, és utána fogyaszt el. És hogyha egy zárt üveg, mondjuk egy ásványvízes parasztot teszek a lapra, akkor az ugyanúgy hat, vagy nem, vagy csak a nyitott? Mindig le kell venni a kupakot. Elég azt, hogy a kupakot elvesztem? Az elég. A kupakot le kell venni, egy másfél literes ásványvíz 1,5-2 perc alatt átveszi az információt, visszazárat kupak a 2 hétig tartja. Tehát nyugodtan oda is lehet adni annak, akinek nincs lapja, és el is tudja magával. Én olyat is, hozzám is jártak sokan az elején vízért, tehát csináltam vizeket, amit elvittek. Illetve sokan csinálják most is, hogy mondjuk ilyen 5 literes kannákban 10 perccel rárakja, nyitott kupakkal, és akkor elviszi az illető, és ő otthon azt fogyasztja. És így is elkezd működni. És a hűtőben, hogyha mondjuk beteszem a hűtőbe? A hűtőt az még rosszabb, mint a melegítés. Jó? Tehát lehetőleg hideg, hűtött folyadékot nem fogyaszt. Nem, mondjuk ételre gondoltam, tehát hogy beteszem. Ételt sem, tehát az ételt azt minden alkalommal mielőtt fogyasztjuk, azon a hőmérsékleten kell megkezelni, amikor fogyasztjuk. Jó, kozmetikumokat is meg lehet kezelni, és érdemes is, akár már 3-as lappal is nagyon jól lehet, nagyon hatást lehet elérni, sokkal minőségibbek lesznek a kozmetikumok. Lehet ez tusfürdő, arckrémek, bármi. 3-as lappal, 7-es lappal, 8-as lappal, szépségfaktor lappal, fiatalító almalappal, annak nagyon erős a hatás, nagyon látványos. Érdemes a kozmetikumokat megkezelni, azt szoktuk javasolni, hogy le kell tekerni a kupakot, egy éjszakára rajta kell hagyni, és utána amíg az tart, visszatekerni a kupakot, és amíg azt használjuk, az tartani fogja az infót.